Szalai Ádám vagyok, és nézze velem együtt az NSO TV-t. I think your attendance shows the relevancy of Újpest Football Club. I would like to apologize for being late, but I got a phone call just now from MLS with new developments. Actually, Mr. Wintermantel, Polgármester Újpest, was there to try to help our cause. He was half successful, I would say. Which basically means that the end of the presentation will be the conclusion, and it's not made. But first, I would like to tell a story that I've been willing to tell from a long time. And always people are telling me, don't do this, you will get in trouble, don't do this, you will get in trouble. I am. Should be translated? Yeah. Me? Yeah. Igen, tehát ahogy említettem, amikor én bejöttem az MLS-től vált egy telefonhívást, ahol egyébként polgármester úr, akit én bántó módon kiadtam az előbbi felsorolásból, éppen az MLS-nél tárgyalt, úgy mondaná, hogy fél sikert ért el. Mielőtt erre rátér, viszont szeretne elmondani egy történetet, az elmúlt évek történetét, amióta ő a tulajdonos. Mindenki azt mondta neki, hogy ne csináld ezt, mert bajba fogsz kerülni. Hát elképzelhető, hogy így lesz, de jöjjön a prezentáció. Why did we not speak before? Because we didn't think we were more important than the club. We also wanted the police to conduct their investigation in all serenity, and we did not want to intervene in the ongoing court cases. We respect the authority, and we are here to do business, football. We are not here to fight in court and make a big mess of everything. We want to do proper business. Most a diákok, én fordítanám a technikai okok miatt, mint említettem, hogy miért nem szólaltunk meg hamarabb, miért nem szólalt meg ő hamarabb. A klub érdeke fontosabb, mint a tulajdonosok. Szerettük volna azt is, hogy a rendőrség nyugodt körülmények között dolgozhasson. Nem akartuk veszélyeztetni természetesen a folyamatban lévő peres ügyeket. A hatóságok tiszteletben tartása is közre játszott egyben, illetve hát elsősorban a saját munkánkra, a labdarúgásra szerettünk volna koncentrálni. So why did we decide to speak now? Because basically we're rock bottom. The future is at stake. Today a judge can decide to liquidate us from January 14, if I remember correctly. Every day a judge can decide to. The police investigation with all of the alleged claims is ongoing for 2 years. No result. We did lose faith in the justice. And criminals get a forum in your magazines, in your newspapers. They insult our people, they insult me, they lie, and they endanger the club. Some of our people were actually threatened, including myself, by these people. Miért most szólalunk meg? Jelen pillanatban eljutottunk oda, hogy az Újpest FC jövője forog kockán. Egy pár hete, hónapja igazából egy bírósági döntéstől függően bármikor azt mondhatják, hogy ennyi volt. A nyomozás, rendőrségi nyomozás 2 éve folyik eredmény nélkül, ezért tulajdonos úr elveszítette a hittét a magyar igazságszolgáltatásban. Az elmúlt napokban bűnözők kaptak teret a szereplésre a médiában. A klub alkalmazottjait, a mi embereinket sértegetik és a klub működését veszélyeztetik, és egyik munkatársunkat pedig konkrétan meg is fenyegette egy magyar ügyvéd. The beginning of the story is when I purchased the club, and
there will be a lot more material than just today. And you will also receive a DVD with everything that I say. I bring out the documents. Of course, I will get lawsuits for this because they will say I installed them again. But if it is so, then it shall be so, and then whatever. When we talked with the previous owner in the purchase of the club, there was €1 million debt to suppliers, mainly players, and there was 1 million loss per year. What he said, there was around 2 million cost and around 1 million revenue. And then if additional debts would pop out, then we would he would pay for it. So he insisted basically on having a list of all the debts, and we took it into the purchase agreement. There was also a loan to the seller, which he said was there, but this loan was then sent back in a separate agreement that we only needed to pay for this in case we would make profit or sell the club. Ugye amikor ő 2011-ben a klubot megvásárolta, 300 millió forint volt évente a működések veszteségére, 1 millió, ugye, vagy euróban 1 millió eurós adósság volt. Az eladó részéről szerződéses garanciát vállalta, hogy amennyiben további tartozások merülnek fel, azokat ők fizetik meg, és volt egy kölcsön is, ami 4,5 millió euróról, vagy 1 milliárd 350 millió forintról szólt ez a kölcsön, amit viszont a megállapodás értelmében csak profit esetén kell visszafizetni. A tulajdonos úr még említette, valamint én felejtettem el a sajtótájékoztató elején, hogy a hátsó asztalon található 30 darab DVD azokkal a dokumentumokkal, amikről itt most ilyen bullet point szerint szó van. Kérlek, hogy szerkesztőségenként egyet vegyetek majd ebből a DVD-ből a sajtótájékoztató után. Since the Tolnai already said a couple of times that if he would have my consent, he would publish this contract. It's on the DVD. I did take out the addenda with the salaries of the staff and the players for their privacy. I think by simple request I can add the other ones again, or you can ask Kerry, he will send them. So I come here and I come to sign, and suddenly there is not €1 million debt, there is €3.5 million. So this is not very good. If you always speak about 1 million, suddenly there is 3.5. And we walked away. After negotiation, maybe. Ugye, amikor ide érkezett, hogy aláírja a szerződést, akkor az egyik éjszakáról a másikra 300 milliós tartozásból több mint 1 milliárd forintos tartozás lett. Szokatlan üzleti viselkedésnek tartotta, így abba hagyta a tárgyalásokat. Még annyit említett egyébként, hogy a DVD-n kizárólag az alkalmazottak, amit a játékosok fizetése van kitörölve. Egyébként ugye ezt az előző tulajdonos is említette, hogy hozzuk nyilvánosságra az adásvételi szerződést, rajta van a DVD-n. The addenda, which is typical, they were sent the day the signing was supposed to be, while we asked for them for a couple of weeks. I think it's also on the DVD, that email. So at that time we decided to amend the contract in that way that if it is not on the list, the claim or the debt, then Tolnai has to pay for it. If it is on the list, I can challenge it, because basically suddenly 2.5 million appears, and I know that this was fabricated overnight. Változtatások történtek a szerződésben az előbb említetteket követően. Abban egyeztek meg, hogy amennyiben a tartozás nem szerepel a listán, azt Tolnai Sándoréknak kell kifizetni az adásvételi szerződés szerint. Amennyiben pedig a tartozás eltúlzott vagy nem létező, az adásvételi szerződés szerint vitatható az összes tartozás. A lista, amit itt említett, ez egy a tartozásokról szóló lista volt, amely része volt az adásvételi szerződésnek. When I come here after one semester, it's also clear that the 1 million loss per year, it was double, it was two, because we already had one in the first 6 months. More than one, because the revenue was already gone.
Az első fél év után gyorsan kiderült, hogy ez a 300 milliós működési veszteség, amelyről az eladó beszélt, az valójában ennek a duplája. And then the revenue was gone. It was actually TV money. It was paid in August, and in November it was obviously gone. And then the costs increased. Many things that suddenly there were players in rental fees, in flats, which belong to the mother-in-law of Tolnai. That suddenly contracts appear with higher amounts. So they were made. Allegedly on October 1st, even though they had a perfectly good contract from July, I think 6 or 17, they're on the DVD. And in November 3, while I purchased the club October 19, November 3, suddenly in MLS more contracts appear, so they are obviously changed. Cleaning service here, it's done by, or was done by, a consultancy firm. They do consultancy and cleaning of the stadium, owned by the brother of Tolnai Sándor. Ugye hogyan volt lehetséges ez a bevétel, eltúlzott és magasabb számok szerepeltek a könyvekben. Ugye voltak itt az éjszaka alatt felmerülő költségek, itt olyan tételek szerepeltek például, hogy a játékosok számára bérelt lakások egy éjszaka alatt köttettek olyan hosszú távú bérleti szerződések olyan lakástulajdonosokkal, mint például Tolnai Sándor anyósa. Beszélhetünk itt még szokatlanul megemelt játékos bérekről, a munkaszerződéseket az adásvétel után kötötték meg és visszadátumozták azokat, ez az MLS iktató bélyegzője alapján látható, illetve még egy olyan példát is említett, amely stadiontakarítással foglalkozó cég, amely a piaci ár kétszereséért dolgozott, ráadásul egy olyan céggel, amely Tolnai Sándor testvéréhez tartozik. So I come here and the first thing I do is to ask all of the contracts. I want them scanned, I want them uploaded in a system. Takes weeks to upload contracts. Even after these couple of weeks, more contracts suddenly appear. We changed from the the bookkeeping company owned by Tolnai Sándor to BDO, a reputable company. It takes months before we have bank statements even. There is many bank accounts. Ugye amikor megkezdődött az úgymond takarítás, leginkább az átláthatóság hiánya volt feltűnő. A tulajdonos úr szerette volna látni az összes szerződést, de ezeket csak több hét elteltével kapta meg. Ezek után hivatalos könyvelőt, könyvvizsgálót is cseréltünk a BDO-ra, ami egy elismert cég, és őket alkalmaztuk azért, hogy segítsék ezt a idézőjeles takarítást. So, if you look at the contracts, the pile of contracts that suddenly was lying there, it was not very difficult, it was all in the same pen, in different dates up to 2008. I brought them to a forensic expert. It's not just one, it's there is one or two in Belgium, and they have many materials to investigate, and he says it's 100% certain, 100, not 99, 100% certain that all of these contracts are fake. The report is on the DVD. Ugye a hamis szerződésekről az előző tulajdonos új szolgáltatási és egyéb valótlan vagy túlárazott szolgáltatásokért fizetett Tolnai Sándorral kapcsolatban álló személyeknek. Ezeket a szerződéseket az előző ügyvezető Csehi István írta alá, és dr. Barta Csaba, aki korábban szintén Újpesten dolgozott, megerősítette, hogy őt is megkérték, hogy vegyen részt ebben, de ő ezt visszautasította. A tulajdonos említette, hogy éresszakítói vélemény is megállapította egy belga írásszakértő, hogy ezek a szerződések 100%-os bizonysággal hamisak, tehát nem 99, hanem 100%-os bizonysággal. Egyébként a dokumentumok, ugyanúgy az írásszakértő jelentés is megtalálható a DVD-n, amit a hátsó asztalon találtak. So when I confront there were two general managers at that time, I confront Mr. Barta Csaba, and he says, yes, the pile was put on my desk, and they wanted me to sign, but I refused. And then later on I see that the pile did reappear with everything signed perfect, so that was after the takeover.
So obviously I brought everything to the police. This investigation at the police, even though we made their forensic reports, we made all the declarations, we brought it. It's ongoing for 2 years now, a bit more, and it's no result. Még egyszer szeretném megerősíteni, hogy Barta Csávával, aki egyébként ügyvezetőként dolgozott, kettős ügyvezetés volt akkor a klubnál, megerősítette, hogy elé rakták ezt az úgymond nagy köteg papírt, ám visszautasította, hogy aláírja ezeket, később mégis megjelentek a szerződések. Az említett szerződés az összes a rendőrségnél van, 2,5 éve folyik a nyomozás, viszont eredmény a mai napig nincs. So, going a little bit in the ones that were on the list of this takeover, the list on which he insisted to have. A couple of cases, there's quite a few. There's the case of a player called Jusemar, where the Újpest FC never paid his transfer fee. And the player the club actually went to FIFA, and we had to pay, so I had to pay. I go to my contract and I say, I had to pay this, please pay back. He doesn't. I go to arbitration court, because the contract says arbitration court. I say, please pay. He doesn't. We have a tax investigation. We actually had quite a few, and they actually do pretty good work. They really investigate what happened, how does it happen, how does it work, and we are condemned in several phases for paying taxes, tax debts, tax fines. We have a specific clause in the purchase agreement on the DVD that says that if we have tax issues, the selling party has to pay for them. We ask for him to pay, he doesn't. We go to arbitration court, he doesn't. Decision on the DVD. Hogy néhány példát is említsen, nem volt a listán például az üzleti megszerzésekor korábbi brazil középpályáson Jusemárnak az ügye. Az ő átigazolási díja soha nem került megfizetésre a brazil klubnak, ezt mi fizettük meg később a FIFA-nak. Megpróbáltuk visszakövetelni az előző tulajdonostól, de nem tette eleget a szerződéses kötelezettségeinek. A választott bíróság ítéletében arra kötelezte Tolnai Sándort, hogy fizesse meg ezt az összeget számunkra. Ennek a kötelezettségnek a mai napig nem tett eleget. Az adótartozásról lényegében ugyanezt lehet elmondani. A dokumentumokban lehet látni, az adásvétel külön pontja foglalkozik azzal, hogy ilyenkor terhel a fizetés. A választóbíróság ítéletben kötelezte erre és az előző tulajdonos, de akárcsak az előző ügyben szintén nem történt kifizetés. Some cases were on the list. Many cases were on the list. One of them is BTC. BTC is an offshore company, obviously, and János Rutke signs for it as a player agent, where he says, I was involved in the transfer of Dusan Vasiljevic to Videoton. I was involved in Korčmar Jolt's transfer to Brandbergen. I was involved in, which was the third one? It doesn't really matter. Obviously, Istvan Csehi writes a declaration. I solemnly swear that János Rutke delivered these services, so this 137,000 euro is due. So we talk to the players, we talk to the clubs. We get statements from them that they all say, of course, we don't know who is this BTC. We know this person who was not involved in our transfer. So the case in court was dismissed. We prove basically that János Rutke commits a criminal act by making these contracts together with Istvan Csehi, and asks for the money, makes invoices. After the decision was made by the court, we passed the decision to MLS, where we ask, please, this agent is involved in criminal activities, please scratch him off the list. I asked it twice, I didn't even get a reply. I sent it to the police, look, these people committed criminal acts. Nincs. Voltak olyan tételek, amik egyébként rajta voltak a listán, mint például a BTC
nevű offshore cégnek egy játékos ügynöki szerződése. Cseh István kijelentette, hogy ezen szolgáltatást teljesítették. Viszont az érintett játékosok és klubok viszont kijelentették, hogy a BTC nem működött közre az átigazolásban. Itt példaként tulajdonos úr Korcsmár Zsolt Brandbergen beigazolását említette, illetve Dusan Vasiljevicsnek a Videotonba igazolását. Bebizonyította, hogy Rutka János bűncselekményt követett el, és átadtuk az információt az MLS-nek és a rendőrségnek is, kérte, hogy vegyék le a úgymond ügynöklistáról, másmilyen értelemben Rutka János. A mai napig nincs ennek semmi eredménye, visszajelzést sem kapott. A felszámolási bíróság is megkapott minden anyagot, mégis elrendelték első fokon a felszámolást. So we sent the decision also of the civil court. Together with also the report from the forensic expert, we send it to the liquidation court, because obviously in the meantime they went to liquidation court asking the liquidation of Újpest FC Kft. And we send the decision from the civil court that all of this is traffic, that nothing is real. Still, we are liquidated in first instance in this matter. Second case is a company called Lascano. They say that they did the pitch renewal and they asked quite a lot of money for it. And obviously, again, István Csehi writes a statement: I solemnly swear that these services were delivered. However, if we ask around, Zoltán Kovács, he says that it was not Lascano who did this, it was actually the father of one of the youngsters who did it, and they did it for free, so they didn't charge, what was it, 60 million or something they charged for it? 60 million for a pitch which was more... 25. Huh? 25 plus what? 25 plus VAT, sorry. So again, very clearly it's on the list and it doesn't really exist. Ilyen ügy volt, hasonló ügy volt továbbá a Lascano Kft-nek a követelése, ami rajta volt a listán. Azt állították, hogy ők újították fel a gyepet, Csehi István kiállította a teljesítési igazolást. Kovács Zoltán szintén nem kell bemutatnom, szerintem itt senkinek lenyilatkozta a bíróság számára is, hogy tudja, hogy ténylegesen kivégezte el a munkálatokat. Egyébként az egyik fiatal játékosunk édesapja volt. Nem a Lascano volt, a felújítást más végezte el is térítésmentesen, a Lascano Kft-nek ettől függetlenül volt egy 25 millió forint plusz áfás követelése. So, it's all pretty obvious and the list is big, but in these cases we could point something out because they say that they actually did services. It's more difficult if there is no service behind, so we cannot prove that the service was not delivered. And the next case is Broncher, which is actually the most life-threatening at the moment, where there is no service, or we don't know which service would have been delivered. And, again, István Csehi says, I solemnly swear that these services were delivered, and that's the court case. The court case is that they have a letter from István Csehi saying, yes, I, General Manager István Csehi, say that Broncher did this, or that we owe this money to Broncher. I don't think they say they did this, so we owe this money. It's difficult for us to say no, because what can we say? We can say that the contract is falsified, we have the proof, they don't really care. So the second instance today, a judge can decide based on this claim, and he would even be perfect following the law, that we are liquidated. After this Broncher, there's I think 4 or 5 lined up. Amongst others, the 2 previous cases, BTC and Lascano, where they want to liquidate us based on these trafficked documents. Ami jelen pillanatban az egyik életbevágóbb ügy, az a Bronchernek a felszámolási eljárás kezdeményezése. Az is kérdés, hogy egyáltalán milyen szolgáltatást nyújtottak, az előző 2 esetben legalább valamire tudtak hivatkozni. Ez az ügy teljes mértékben Csehi István állításain alapul, aki kiállította a teljesítési igazolást. Erről, ha jól értettem, akkor ma születik döntés. Bármelyik nap születik, bármelyik nap, másodfokon van, és bármelyik nap dönthető, ugye másodfokú bíróság, hogy elrendeli a felszámolást. És hozzá kell tenni, hogy a bíró elrendelheti ezt úgy, hogy tökéletesen követi a magyar törvényeket, ezzel nehéz mit tenni. Tehát egyre több ilyen családügy és
került a felszámolási bíróság elé, többek között az említett Brancher, BTC és Lascano is. So that's about cases. Then when I came, I had all I had at that time. I didn't have bookkeeping. There was nothing. I had these Excel sheets which they supplied, and everything was urgent. Especially the players weren't paid for I think 6 months. So I based on these Excels, I tell to the financial manager Gabor Semrat that please pay this and this and this, and I mark in the Excel file. Please pay these items. So I get an Excel sheet by him back that okay, I paid this and this and this, and this still remains to be paid. In reality, the cash is totally wired to Spontafor Limited or one of the other offshore companies. It's all on the DVD, where we make, yeah, maybe. Igen, miközben ti már a... Tehát az új tulajdonos, hogy történt maga az említett csalás lépésről lépésre. Ugye az új tulajdonos pénzt utalt az utas FC-be, és ő egyébként utasítást adott a tartozások megfizetésére. Egy egyszerű Excel táblázatban történt egyébként akkor. Ez az akkori pénzügyi vezető Semrat Gábor arról számolt be, hogy ezek a kifizetések megtörténtek. A valóság azonban az, hogy az összes pénzt az előző tulajdonos számláira utalta el, hát erről egy árat is tudunk mutatni. So this one is an interesting one. It's also in detail on the DVD where we have the handwriting, the page of Gabor Semrat, who writes, sent 420,000 to Spontafor, from Spontafor this amount to there, to there, to there. After I put all of the pages of the transfers, of the money transfers, with a page where all the account numbers are matched to the names. So the money goes from Újpest, from me, to Spontafor, then to TPI, to Sparkeas, to Pilvax Brancher, and in the end you will see the bottom line, it's always straight to the pockets of Tolnai Sándor. And then I get a report that yes, I paid this and this and this and this. So if you could... I will teach you. Can you get the previous one? Yeah, I will teach you a trick if you want to become a swindler. How a lot can be created? They send the money. Spontafor here sends the money to TPI Invest. This is an offshore company. This is an offshore company. TPI Invest is a Hungarian KFT, and they own, I think, real estate. They're a real estate company. So they sent 420,000 euros, and they send it through. They create a debt position, and they create a debt position. These two companies are based in the same address in Cyprus. Exactly the same address. So they pay it, and in the grade letter it's marked that yes, 420,000, yes, 420,000. The bookkeeping company, they say that okay, because this is the same address and basically it's the same owner, we say that there is no debt, and we say that there is no claim anymore. So we say it's all zero. It disappears in the books. It's out there. 2 years later, you sell this TPI company, you sell it to some party who was interested in the real estate that is in there, and then after half a year when he's happy and he invested a lot in his new company, Spontafor, they will go and say, okay, now I want my 420,000 euros back because I loaned you. Here is the loan document that I loaned you. They don't know. They say, what is this? They look in the books. If they look very thoroughly, they will find 2 years ago that this was netted to this, and they will say, okay, but then if this is the case, then I will ask it back from Sparkeas. Sparkeas obviously will not exist at that time, or even if it exists, go get your money from Cyprus. So this is one of the systems that they really like using. They're using it against us, because obviously we are in the same position. Sometimes there is another one on the DVD where they use us in the middle, so they have the same thing that they use, and now you can go to court because this is an offshore company and they will be treated equal here in court towards a Hungarian KFT, and they will win this case without any doubt because they actually send the money and they will produce a loan agreement
signed by the two parties, that it actually was there. And yes, you bought the company, so you buy the liabilities as well. And yes, go and claim it back. But first pay. Maybe just a short translation. Okay. Talán egy gyors fordítás, rendkészült fel szerintem a Gergő. Ugye az ügyvezető tulajdonos úr röviden levezette azt, hogy szerinte hogy működtek ezek az utalások. Én most nem kívánom megismételni, nagyjából a lényege az, és ez látszik talán az ábrán is, hogy egy olyan utalási láncot építettek fel, és ez egyébként a napvizsgálatnak is a tárgya, ami ugye nyilvánosságot látott. Tehát ez látszik, ez fel van derítve, ez az utalási lánc, ez nem egy elképzelés, ez egy bizonyított tény. Ezek az utalások, ugye ezek a cégek egymásnak utalták, ezek között vannak magyar cégek és vannak offshore cégek, és nyilvánvalóan az offshore cégektől nagyon nehéz visszakövetelni a pénzt. Erre építve, ugye mindegyik utalásnál lehet csinálni vagy egy tartozás elismerő nyilatkozatot, vagy pedig egy kölcsönszerződést, ami alapján később vissza lehet követelni a pénzt. Jelen esetben az a feltételezése a tulajdonos úrnak, hogy itt is, ebben a Újpest FC Kft. Esetében is hasonló utalások történtek, tehát vannak olyan helyzetek, amikor az Újpest FC Kft-be beérkezik a pénz, mondjuk egy offshore cégtől, ugyanaznap továbbutalásra kerül egy másik cégnek, tehát nyilvánvalóan van egy beérkező cég, az mint egy kölcsönfelvétel, a továbbutalás az mint egy kölcsönnyújtás. A kölcsönnyújtott pénzt azt nem lehet visszakövetelni, megpróbáltuk, ezt én is tudom alátámasztani, vannak is megnyert fizetési meghagyásos eljárások, van, ami több mint 1 milliárd forintról szól egyébként, nem nagyon lehet ezeket behajtani, viszont azok a cégek, amelyeknek a pénze átfolyt az Újpest FC Kft-n, azok fellépnek és követelik vissza az állítólagosan nyújtott kölcsönt. Még abban az esetben is, hogyha ugye bebizonyítható, hogy ezek az utalások egy napon történtek. Tehát beérkezik a pénz, ugyanaznap, ugyanaz az összeg tovább utalásra kerül. Nagyjából ezt mondta el. So we do know that when we purchased the club, that suddenly when it shifted from we purchased from Hungarian Kft, it shifted to offshore company that sold the club. Obviously, we were confident that there would not be too much of a problem because they had, in the end, they had 4.5 million loan, supposedly previous kind of loan that they had or have. So we did not know that this is what the kind of people they are. This is the network of Sándor Tolnai and his teams and his companies and the people he uses, and Újpest is somewhere in there. You have it in high resolution in the DVD. A lényegében annyi hangzott el, miközben az ábrát láthatjátok, hogy tisztában voltunk azzal a vásárlás, hogy offshore cégek részesei az üzletnek. Amit nem tudtunk, az, hogy nem tudott az, hogy milyen emberekkel áll úgymond szemben. Itt pedig Tolnai Sándornak a cégeinek hálózatát láthatjátok, amely között valahol ott van az Újpest FC is. De egyébként ez nagy felbontásban rajta lesz a DVD. Yeah, maybe we have a small break if there's any questions. És akkor most tartsunk egy ilyen kérdéses szünetet. Akinek az eddig elhangzottal kapcsolatban van kérdése, az most tegye fel. Ugye? Harmadik éve van Magyarországon, biztos hallottam már azt a közmondást, amit elkészült meg, vagy amit főztél meg. Since 3 years in Hungary right now, so for sure you hear the Hungarian proverb that what you cook you should eat.
A kérdés pedig az, hogy egy sikeres, üzletileg sikeres családból jött, amely futball világában is jártas és sikeres, itt pedig olyan vásárlásról beszél, amely teljesen zűrzavaros hátterű, olyan működésről beszél, amely teljesen zűrzavaros működés, miközben sorba cserélte le az edzőket, hogy létezik az, hogy a legfontosabb bizalmi posztokon olyan emberek voltak, akik így megvezethették, és tulajdonképpen a saját maga szerepét ebben az egész történetben milyennek látja, mert most így utólag, ez jól hangzik ez a történet, de azt gondoljuk, hogy aki a nyugati profi világból érkezett, azt ilyen szinten nem lehet beintáztatni, és úgy tűnik, hogy ez az ő esetében nem volt. Mit gondol az egész saját befektetéséről és üzletéről? How can it be that you didn't control at first? How can you that you didn't see all this mess? How can it be that you kicked out everyone? I mean, kicked out the trainers, some players, but you didn't kick out at the beginning the old general managers. So why you just take the responsibility now and not time? At that time, I think, no, first of all, you can never prepare for this. This does not exist. This is totally impossible, because at a certain point the police will say this is all fake, and that's the end, because people will go actually to jail, and that's it. It ends. Az elsődleges válasz az, hogy erre nem lehet felkészülni. Ugye normális esetekben ilyenkor az elkövetők azok börtönbe mennek, tehát erre ő nem volt felkészülve, és nem is lehetett felkészülve. Since we work in football, obviously we've been in touch, or we had issues with swindlers before, but this kind of level, this is the crème de la crème, this is unseen, totally. Tényleg régóta dolgozik a futballban ő és a családja, de ez a szintű bűnözés, így fogalmazott, ez számára ismeretlen volt. Ez a krémnek a krémje. Why didn't as soon as basically you don't imagine it to be this bad, because in the beginning you take action, you have to put your fate, your decision, you have to base it on what you hear, and if the people advising you are not saying the right thing, if the people are everybody or almost everybody at that time who was at the decision power, they are against you. You cannot also in Hungary, if you want to replace a general manager, you have to follow certain rules, and I always wanted to follow the rules. Nagyon nehéz volt az elején, hiszen egy üzlethez, és ezt nyilván én ügyvédként, ez az ő nyilatkozata, én csak megerősíteni tudom, hogy ha az ember köt egy üzletet, ahhoz bizalom szükséges alapvetően. Nyilvánvalóan bízni kell a másik félben, voltak tanácsadói, azt pedig nem feltételezhette, hogy a tanácsadók is esetleg félrevezetik őt. And basically, as soon as we realized the amplitude of this, but it came step by step, we didn't get the bank receipts until 5 months after the takeover, because the bookkeeping company was also on it. Ráadásul ez nem egyszerre derült ki. Tehát ugye ezek, ahogy az elején említette, ezeknek a követeléseknek egy része valóban benne volt a szerződésben. Tehát nem rögtön feltételezte, hogy ezek esetleg nem létező vagy hamis követelések. Ezek apránként derültek ki, ráadásul a cég, aki akkoriban a könyvelést végezte az Újpest FC Kft. Részére, az szintén a korábbi tulajdonos érdekkörébe tartozik. And if you work in different countries, you always try to work with local people. So you say, okay, we have different local people working here, and we bring 1 or 2 people from the group to help and and that's how it usually works. You replace one, and you bring 1 or 2. Általában úgy működik az ő üzleti stratégiájuk, hogy nem mindenkit cserélnek le.
Tehát ugye sok külföldi országban van érdekeltségük, és az üzleti stratégiájuk az, hogy egyébként meghagyják a helyi embereket, akik értik a helyi viszonyokat és ismerik a helyi viszonyokat, és idehoznak egy vagy két embert a saját részükről, aki úgymond felügyeli az üzletet. Tehát valamennyi bizalom a helyi emberek felé fenn kell, hogy álljon, különben nem működik a dolog. Én ahhoz, hogy feltegyem a kérdésem, lehetne kérni, hogy a legelső képhez, ha visszatéphetnénk, amikor ott volt, hogy milyen paraméterekkel vette át a klubot a szerződés. He wants to go back to the first picture, first slide, when which parameters he took out. Melyikre gondol? Ott voltak az 1 milliós tételek. Oh, when it shows that how many debts, it was when he bought the club. Tehát itt ezen az szerepel, hogy az eladás pillanatában... Sorry, it was so 1 million, yeah, that's exactly that. Before. Még egyel előtt? Tehát yeah. ha ezt értelmezhetnénk, ezt a... Tehát ha just can you explain this one hogy for him? Nyilván itt a angolról le tudjuk fordítani, hogy mi van odaírva, de hogy ezek a valóságban mit akarnak. Mert ugye lehetett hallani, meg olvasni olyat is, hogy 1 forintért vagy 1 euróért történt a szerződéskötés, és a többi az csak ilyen járulékot. Mit jelent az 1 milliós tartozás? Mit jelent, hogy 1 milliós évenkénti veszteség? Az múltra vonatkozik, vagy már a ő időszakára? It means that this was information given to you, yes. Or is it your time? Or Basically, the negotiations, he came to us because we previously purchased players from here, and he says, I need to sell the club. I need to sell the club. I cannot take it anymore. Először is, hogy úgy indult ez a megegyezés, ez az eladási folyamat, hogy itt was Tolnai úr megkereste őt, hiszen személyesen is ismerte, hiszen korábban játékosokat vásároltak innen. Tehát innen volt az ismerettség. A Tolnai úr személyesen megkereste őt, és azt mondta, hogy nem tudja tovább üzemeltetni a klubot, nincsen elég anyagi fedezete rá, el kívánja adni. And there were a couple of people there, and we discussed about the situation. Több ember volt ott, és megbeszélték, hogy mi a helyzet. The first meeting was rather without paperwork. It was just that, okay, I need to sell, are you interested? Először dokumentumok nélkül, tehát csak megkérdezte, hogy van-e vásárlási szándéka. He says he couldn't take the 1 million loss anymore. Yearly 1 million? Yearly 1 million. A megbeszélésen úgy tájékoztatta a Tolnai úr, hogy a klubnak évente 1 millió euró vesztesége van. És, 1 millió euró vesztesége van, és ezt ő nem tudja már előteremteni. And the players were getting restless because they weren't paid for several months. És azt is elmondta, mint ez furcsa ugye az MLS szabályzatok tükrében, hogy hónapok óta nem fizetett a játékosoknak, és a játékosok elég nyugtalanok már emiatt. So you have to move fast. És azt mondta, hogy emiatt nagyon-nagyon gyorsan kell cselekedni, mert ugye ezt csak hozzáteszem, hogy az MLS szabályzata a játékosok felé fennálló tartozást ezt nem tolerálja. He said he had an offer, a similar offer, that somebody would buy it off him for €1, but in our case, we said that okay, if we ever make profit, we will pay back the money you put in. Azt mondta, hogy volt egy másik ajánlat is, ami szintén az volt, hogy 1 euróért megvesz és kifizeti az összes tartozást. Az ő ajánlatuk az annyiban volt több ennél, hogy azt ajánlották neki, hogy amennyiben nyereségessé válik az Újpest FC Kft. Működtetése, akkor kifizetik a Tolnai úr felé az általa korábban beletett pénzt is, tehát visszafizetik neki. This is the 4.5 million euro? Yes. Igen, ez az összeg. Tehát ez, amiről azt mondta a Tolnai úr, hogy ezt ő beletette ebbe a klubba, megint ezt most halkan mondom, nem látszik, ezt nem ő mondta, hanem ezt én mondom, ez a könyvelésekben ez az összeg ez egyébként nem szerepel, erről egy külön megállapodás van, hogy ezt nyereség esetén klubnak ez a tartozása. And it's not an uncommon thing, this kind of construction, that they say, okay, your losses, you take away the debt, so the structure will be lighter.
and you can and we don't have the weight of the big loan behind, and we have a guarantee also that if he cheats on us, we can deduct the amount from the 4.5 million euro. This is a common or not common? It's common. Azt mondja, hogy ez az üzleti életben egyébként ez egy szokásos megállapodás, hogy úgy veszik át egy euróért a klubot, hogy felelősséget vállalnak a korábbi tartozásokért, sőt még azt is mondják, hogy ha nyereséges, akkor akár a saját kölcsönt is visszafizetik. Tehát ez idáig ebben semmi különleges nincsen, ez nem egy ilyen földtől elrugaszkodott megoldás volt. Obviously, the whole thing does not work if there is no 4.5 million euro debt. Azt mondja, hogy ugye itt az a probléma, hogy tehát fölmerült most már benne, hogy ez a 4,5 millió eurós tartozás, ez egy nem valós tartozás egyébként. Ez nem látszik sehol, ezt én tudom mondani, ezt ugye azért, ha kiszámolják, akkor ez egy 1,5 milliárd forint jelenleg értéke. If I look at the situation like it was when I found it, and I look at the books from the previous years, there is no way that he put in money in this club. Not 4.5 million, but not 100,000 euros. Most személyesen is kimondta, hogy átvizsgálva a könyvelést és átvizsgáltatva most már több könyvvizsgáló céggel, neki meggyőződése, hogy nem, hogy 4,5 millió euró nem került ide befizetésre, hanem valószínűleg ebből semmi nem igaz. And it's obviously very difficult if you see that the person who claims to be such a fan of this club, that his life and he was the big her, that he just uses this company at that time for his personal enrichment. Azt mondja, hogy az is egyébként szokatlan, hogy az az ember, aki egyébként egy óriási szurkolónak állítja be magát, ugye most kiderül ez egy adóhatározatból, hogy a személyes meggazdagodására is felhasználta ezt a klubot. Ha ezt most hangsúlyozom, hogy egyébként elsőfokú határozat 2012. decemberében született, nyilván ez egy évvel később lett jogerős. Tehát erről ő nem tudott akkor, hogy ez a napvizsgálat folyik egyébként. Még ide visszatérve ugyanehhez az ábráthoz a Csehi István adott ki hivatalos közleményt, és abban ő azt állította, hogy úgy adták át a klubot, hogy 650 milliós vesztesége van a klubnak, és más összeget ő nem említett. Itt azért jóval nagyobb volt. Tehát a Csehinek van egy állítása, a Roderick Duchateletnek ezzel szemben. Csehi made a statement that all debts were put in the contract, which is 650 million forints, around 2 million euro. So that was all. So what you say about this? It's on the DVD. The addenda are not on there, but it's around 3.5 million euro, and the email regarding the discussion putting in it's also in there. So basically their lawyer says that yes, by Hungarian law we must put in all of the encumbrances the past, and our lawyers bought it. So they say then the last day, the 18th at I think 7:30, they finally send the list of this is the list of what needs to be paid, and indeed then I say yes, but this was not as discussed because we spoke about 1 million and this is 3.5 million. Azt mondta, hogy egyébként a DVD-n megtalálható ez a szerződés, a szerződésnek valóban van egy melléklete. Most elmondta, hogy a szerződés kötés során ugye volt egy ilyen negotiation, egy ilyen egyeztetés a felek között, ahol az hangzott el, hogy 1 millió euró a tartozás. October 18th? Október 18-a, 2011-ről beszélünk. Végül nagy nehezen átküldték ezt a listát, ezt a mellékletet, amit hogyha áttanulmányoznak, akkor látszik, hogy ez nem 1 millió euró, hanem jóval több. 3,5, mondja ő. The original contract, like they proposed it, was that we add the list of this is what you need to be paid. It was supposed to be the 1 million. And we say in the original version, in that version, which is also on the DVD, it's dated also on the 18th, that we will pay for it. That we say in the original version, we say there is one. We didn't say. We say we will pay the addenda, and we were told it was 1 million. When I came here, it was not 1 million. So I say, I will reserve the right because 2.5 million does not magically appear.
I will reserve the right to fight everything, and then we still signed. A következő történt, ugye amikor az 1 millióról ment végig a tárgyalás, és a végső, amit átküldtek neki a végső verzióban jóval nagyobb 3,5 millió euró szerepelt, akkor megszólaltak benne is a vészcsengők, és akkor beletett egy olyan pontot ebbe a szerződésbe, hogy fenntartja magának a jogot, hogy ebből a 3,5-ből bármit vitathasson. Mert nyilvánvaló volt számára is, hogyha végig valaki azt mondja, hogy 1 millió euró tartozás, akkor hirtelen az nem lehet 3,5 millió. Tehát itt felmerült benne, hogy esetleg már valami nem fog stimmelni, úgyhogy ez benne van a szerződésben. Tehát nem az van benne, hogy ezeket neki meg kell fizetni, az van benne, hogy ha ez jogszerű, akkor vállalja, hogy meg fogja fizetni. Gergő? Jáki Szabó Gergő vagyok a Hír TV-től. Az van a kérdésem, hogy Rutka János neve itt elhangzott az imént. Elmondaná nekem elnök úr, hogy pontosan melyik cégen keresztül, kinek az eladásáért és mennyi pénzt kért Rutka János? Because you named Rutka personally, so please can you just tell me that Rutka, what company was he involved and exactly what player he's telling that he was involved in the selling or as an agent? He is involved in several companies. Több Kft-ben is részt vett. On the DVD you will find a folder BTC International, where it says the three players, Zsolt Korcsmar, Dusan Vasiljevic, and Sandor György. We also found here other documents from a company T&J Financial, where he asks another, I don't know the amount exact, it's on the DVD, with another contract also relating to, I think, Zsolt Korcsmar, again, with a different offshore company. Most két offshore céget nevezett meg név szerint, a BTC Limited és a TNG Financial Ltd. A BTC-ben 3 játékosról van szó, Vasiljevic, Dusan, Sándor György és Korcsmár Zsolt, igen. Most a következőt tudom elmondani, hogy mik azok a bizonyítékok, egyébként fönn van a DVD-n. Ugye a 3 játékos benne van, hogy a 3 játékos eladása után a BTC Limited társaság az ügynöki jutalékra jogosult. Amikor felmerült a tulajdonos úrban, hogy azért itt lehet, hogy bizonyos szerződések megkérdőjelezhetőek, akkor ezek után is utána nézett, és megkérdezte, nyilatkoztatta egyrészt a játékosokat. A játékosok azt nyilatkozták, hogy nem ismerik a BTC, de elmondták, hogy van saját ügynökük. Ezután megkereste az ügynököket, az ügynökök is lenyilatkozták írásban is, hogy ők jártak el ennél az ügyletnél, és hogy azért biztos legyen, még megkereste a másik felet, tehát ahová eligazoltak, és ott is azt nyilatkozták, hogy soha nem hallottak erről az offshore cégről. De akkor bocsánat, tegyük tisztába, tehát egyik játékosnak sem az ügynöke Rutka János? Vagy lehet, hogy az ügynöke, de nem ezen a cégen keresztül? Ő csak annyit mond, hogy ebben a tehát az eladásukban biztos, hogy nem működött közre a BTC nevű cég. És ugye itt, ezt én most jogászként hozzáteszem, hogy tehát a Rutka János képviselőként van feltüntetve. Én azt gondolom, hogy itt a cég az, aki fellépett egyébként, és azt tudni kell, hogy ez a cég egyébként felszámolást is indított, hiszen a korábbi ügyvezető aláírta a teljesítést igazolást is, illetve a felszólítót is. Ugye érdekes módon ezek a felszólítók soha nem postán érkeztek ide, hanem valahogy ide beérkeztek, azt nem tudjuk, hogy hogyan, de minden esetre rajta van, hogy ő ezt valamikor átvette. Tehát itt én azt gondolom, hogy a BTC az a cég, amire én azt tudom jogászként mondani, hogy jogtalanul követeli ezt az összeget. Egyébként, csak bocsánat, még egyet hadd tegyek hozzá, hogy a BTC ellen egyébként jogerősen pert nyert már az Újpest FC Kft. Tehát a bíróság megállapította, hogy nem működött ez a cég közre ennek a 3 játékosnak az átadása, illetve eladásakor. Ennek ellenére, és ezt is el kell, hogy mondjam, hogy első fokon elrendelték ennek a BTC cégnek a követelése alapján az Újpest FC Kft. Felszámolását. Sajnos vagy nem sajnos, nem minősítve, ilyen a magyar jogrendszer, a felszámolási eljárások keretében a szerződést nem minősíti, nem vizsgálja a bíróság. Értem, csak azért kérdeztem, bocsánat, mert azért ugye a Rutkának a neve az elég nagy már a játékos múltja miatt is. Rutka is a big name. Elképzelhető az, hogy a Rutka, mint magánügynök tényleg valójában kapcsolatban állt ezekkel a játékosokkal és teljesített,
és a BTC pedig a BTC-vel adott esetben nem állt kapcsolatban a Krutka, vagy a Krutka tanított követelte ez a cég pénzt Budapestről? No, I do know. I do know. Yes, he was, because I spoke to him. There is also email communication between me and him on the DVD, where he insists on the payment of these fake invoices, where he actually signs on the contracts. They are also there. So yes, he was personally involved, and I did speak to him in person. I did present him even the report by the forensic expert, where I say, look, Mr. Rutke, here is the proof that this is all trafficked. And I say, if you want, you just drop everything. And I don't want hassle. I just want to move on. I want to move forward. I will not take it to the police. If you insist on having your invoices paid, then I will take the entire stack to the police. And the email is in there where he says, I want you to pay these things. Sajnos azt mondja, hogy személyesen is konzultált, tehát e-mailen keresztül felvette a kapcsolatot a Rutke úrral, aki azt mondta neki, hogy igen, ezek az ügyletek valósak, ezek az ügyletek megtörténtek. Azt mondta, hogy ő még az elején pont azért, mert neki nem az volt a célja egyébként, hogy egy feszültséget generáljon és az Újpest FC Kft. Körül akár botrányt generáljon. Felajánlotta a Rutke úrnak, hogy ha ezt visszavonja, akkor ő nem fog további lépéseket tenni, de mivel ez nem történt meg, és mivel itt felszámolási eljárás is indult, azt mondta, hogy kénytelen volt feljelentést tenni. Egyébként ez az ügy a rendőrségen van, szintén feljelentés formájában, büntetőeljárás van folyamatban.